Sziasztok! Ezen a gyönyörű tavaszi napon, amikor ilyen fantasztikus napsütés van, és ilyen gyönyörű az erdő, most néhány dolgot szeretnék nektek elmondani arról, hogy miért jó az, amikor az ember kint túrázik a természetben, és jó felszerelésben teszi. Miért fontos az, hogy jó felszerelésed legyen? Hiszen amikor kint vagy, akkor igazából a külső dolgokra figyelsz, de nem mindegy, hogy mi van rajtad, mit érzel. Néhány dolgot szeretnék most bemutatni nektek. Először is ezt a kabátot, illetve a nadrágot, most ez egy ilyen ruházati bemutató lesz, de később majd a cipő, ami rajtam van, arról is fogok beszélni egy külön videóban, illetve a hátizsákról, ami az én szempontomból egy egészen speciális hátizsák, ilyeneket nem nagyon szoktatok nálam látni, de nagyon érdekes, nagyon jó tapasztalataim vannak. Kezdjük itt fölül. Nekem nagyon-nagyon kedvencem ez a kabát, ez a MOA nevű cseh cégnek egy hibrid kabátja. Ez a My Outdoor Adventure rövidítés, egy új cég, viszonylag új cég, és egy nagyon különleges kabátot hoztak össze. Nekem azért szimpatikus, mert úgynevezett hibrid kabát, ami azt jelenti, hogy az ujja egy rugalmas, légáteresztő, gyakorlatilag egy kicsit ilyen melegítő, sportos anyag, viszont a mellrésze, meg a hátrésze az egy töltött, műszálas, üreges szállal töltött anyag, nagyon jól szellőzik, melegít, ugyanakkor gyorsan szárad, hogyha az ember beizzad, vagy esik az eső. Az anyag kívülről DVR kezeléssel van ellátva, tehát valamennyire vízálló. Nyilván egy zuhogó esőben ez nem fog nem lesz jelentősége, de alapvetően vízálló, nagyon gyorsan szárad, ez viszont egy óriási előnye, hogyha bármennyire is vizes, úgyis melegít, és nagyon gyorsan megszárad. Oldalt van egy rugalmas panel, ami még egy kicsit még vékonyabb, mint az ujja. Itt még jobban szellőzik, tehát gyakorlatilag megoldották azt, hogy a hónaj szellőző helyett egy ilyen rugalmas anyagon keresztül párolog ki az ember izzadsága. Hogyha rajtad van a hátizsák, akkor is jól szellőzik ott oldalt, tehát nagyon-nagyon kényelmesen lehet viselni a kis kabátot. 3 zsebe van, teljesen normális, nagyon jó cipzárak vannak, viszont ez külön hangsúlyoznám, mert a cipzár kérdés az sokszor szokott az embernek problémát okozni, amikor rángatja a cipzárt, nem tudja fölhúzni, és az kellemetlen. Nagyon jók a cipzárak, én nagyon szeretem benne. Oldalzsebek természetesen ugyanúgy megvannak, kicsit fúj a szél. Viszonylag nagyok, de jó mélyek is ugyanakkor, tehát nem esik ki belőlük semmi, hogyha belerakod. Ez is egy fontos szempont. Nekem ami különösen tetszik, hogy a cipzár húzókák egy kicsit így meg vannak erősítve, illetve könnyebb fogással lehet őket kezelni. Ezzel a kis hőre összeszűkülő műanyaggal le van kezelve az egész. Ritka, nem nagyon találkoztam még ilyennel, nekem nagyon-nagyon tetszik. A kapucnia nagyon kényelmes, teljesen a fejhez simul. Nem azt mondom, hogy szélviharban is megtartja, hiszen nincsen benne külön rögzítő rész, de azért én azt gondolom, hogy normál körülmények között egy nagyon kényelmes kapucni. Megtartja az állnál, és egyáltalán szépen körbeveszi az embert. Nagyon kényelmes. Én ezt télen is használtam, meg most nyáron is, illetve hát még csak tavasz van, de már nagyon nyárias az idő, még most is kényelmes. Nyilván, amikor aktívan megyek a napon, akkor nem veszem föl, de amikor megizzadok, letáborozok, akkor azonnal föl tudom venni, és nyáron is nagyon-nagyon jó. Ráadásul kicsire össze lehet hajtani. Akár még a zsebébe is bele lehetne csomagolni. Én nem szoktam, mert annyira nem akarom összetúrni, de lehetne. És az egésznek a súlya nincsen 300 g, 280 g körül van az egész kabát így, ahogy van. Nekem az egyik kedvenc túra felszerelésem. Ráadásul többféle színben kapható, és van ebben a nagyon különleges zöldben. Igazából nem tudtam beazonosítani, hogy ez milyen zöld. Talán olajzöldnek lehetne mondani, de ha valakinek erre van pontosan ötlete, hogy ez milyen zöld, annak szívesen meghallgatom a véleményét erről. Szóval én nagyon szeretem. A nadrág ugyanennek a cégnek, ennek a cseh cégnek a terméke,
My Outdoor Adventure cég. Hasonlóan különleges és nagyon-nagyon jó. Régóta használom ezt is, már többször voltam vele esőben, még a téli időszakban is voltam vele kint a természetben, és mivel azt talán tudjátok rólam, hogy eléggé szeretek a bozótban menni, nekem fontos az, hogy erős és ellenálló legyen a nadrág, ahol a keresztül török a különböző szederindás helyeken, és az a nadrág amellett, hogy egy sportnadrág igazából, tehát nem az a katonai típusú nadrág, amit én szoktam hordani, nagyon-nagyon jól bírja a természetes nehézségeket mindenféle terepviszonyok között. Viszonylag vastag anyaga van, ennek ellenére nagyon jól szellőzik, nagyon jó a szél ellenálló képessége. A térdénél természetesen van egy bevett panel, ami a hajlást, a mozgást könnyíti meg. Meg is van dupla vastagítva, tehát ha letérdelsz, kúszol-mászol, nyilván ezt viszonylag kevesen csinálják, én szoktam, akkor azért az egy nagy előny, hogy az egy erősebb rész. Ha már itt lent vagyunk, akkor az alja, a szára többféleképpen szűkíthető. Van egy patentos rész, amivel szűkebbre vagy tágabbra lehet venni. Cipzárral ki lehet nyitni az alját, és emiatt akár egy nagyobb cipőn keresztül is könnyű levenni. Nekem ez nagyon praktikus, mert én nem szeretem, hogyha leng össze-vissza a nadrágszár. Így, hogyha egy kicsit hosszabb is a nadrágszár, mert éppen nem pont olyan méretű, akkor is teljesen jól rásimul a bakancsra, nem akad össze a láb, nem kelt olyan nagyon használhatatlan benyomást. Nagyon fontos tulajdonság a nadrágnak, hogy annak ellenére, hogy jól szellőzik, annak ellenére, hogy nagyon kényelmes, oldalt mind a két combjánál van egy viszonylag hosszú, kicipzározható szellőző rész, hálóval borítva. Itt gyakorlatilag egy egész komoly hűtő és szellőző rendszert lehet ezzel megvalósítani, a másik oldalon ugyanígy. Nekem ez nagyon-nagyon praktikus, hiszen én viszonylag erősen izzadok, így ezt a nadrágot gyakorlatilag bármilyen körülmények között, még az egészen nagyméret kánikulában is nyugodtan tudom hordani. Felül is van még két zseb, szintén cipzárasak. Kényelmes, rugalmas, sok minden elfér benne. Ugyanakkor nagyon jók cipzárak, ugyanaz, mint a kabátnál, bár itt nem olyan a húzókája, sokkal kisebbek, de könnyen járnak, könnyen mozognak, vizesen és sárosan is abszolút eddig nem volt velük probléma. Van egy combzseb, ez igazából egy kicsit kisebb, mint nekem ideális lenne, tehát itt látjátok, hogy körülbelül még a tenyerem is éppen, hogy nem fér el, de ugyanakkor nagyon jól lehet a kisebb dolgokat belerakni, ide biztos, hogy nem raknék nagyobbat. Egy valami hiányzik ebben a zsebelrendezésben nekem, nem tudom a zsebbe berakni a zsebkésemet, ahogy én egyébként szoktam hordani, hiszen ide lehetne becsíptetni a kést, de hát a cipzára nem rakom, meg akkor nem is tudnám fölhúzni. Tehát nekem minden hiányzik, valami kis, esetleg egy ilyen kicsi zseb, amiben egy kést vagy egy multitoolt bele lehetne tenni. A nadrágnál biztosítják azt, hogy adnak egy övet hozzá, ami egyébként nagyon praktikus öv, ilyen mágneses csattal nyílik, nagyon jónak tűnik elsőre, de az a probléma vele, hogy adnak hozzá egy vastag, széles övbújtatót, ami nagyon jó, hiszen széles övet is be lehet tenni, és egy keskeny övet, ami össze-vissza csúszkál. És ez még magában nem is lenne probléma, de az össze-vissza csúszkálásból adódik az, hogy ha egy kicsit is terhelődik az ember, meg csúszkál a nadrág, meg a hátizsák is rajta van, akkor az öv az fölcsúszik, és gyakorlatilag itt az övbújtatónál felgyűrődik. Én ezt mindenképpen úgy csinálnám, ahogy katonai nadrágokon is láttam, hogy itt a övbújtatónál le van varva, tehát csak idáig tudna följönni az öv, nem csúszna föl, ugyanúgy megtartaná, ezzel én mindenképpen változtatnék ezen a nadrágon. Lehetne az is megoldás, hogy eleve vastagabb, szélességű övet tesznek hozzá, adnak hozzá, de akkor is a felcsúszás megmaradna, és nem lenne annyira praktikusan használható. A másik, amit én nem értek, hogy ugye ez egy én méretembe való nadrág, ami nagyjából jó, oldalt egyébként, és ez egy nagyon praktikus rész, van egy külön szélességállító tépőzáras rész, hátul gumival,
meg tudom szorítani anélkül, hogy övet kéne hordani. Tehát van egy adott derékbőség a nadrágnak, és ehhez adnak egy olyan övet, ami körülbelül még egy plusz 20 centit rá tud tenni. Tehát igazából fölöslegesen hagyunk egy ilyen nagyon hosszú, kilógó madzagot, amit itt lifeg. Nyilván le lehet vágni, meg el lehet varni, de talán ezt nem kéne ennyire elkülöníteni a nadrág szélességétől, illetve a bőségétől, hogy ezt fölöslegesen kelljen még kezelni. Szóval ez egy igen jó kombó, ezzel a kabáttal, ezzel a hibrid kabáttal, illetve ezzel a nadrággal a MOA cég nekem egy nagyon komoly kényelmi lehetőséget adott a outdoor körülmények között. Én szeretek kényelmesen túrázni, még akkor is, hogyha egyébként szeretem a kényelmetlenségeket. Úgyhogy most megyek is tovább. A hátizsákról, illetve a bakancsról majd egy következő videóban fogok beszélni, úgyhogy addig is további szép túrázást, természetjárást. Sziasztok!